sportosat. Híradónk vendége Marosi Ádám, olimpiai bronzérmes öttusázónk. Szervusz, üdvözöllek! Volt egy nagy nemzetközi fedettpályás öttusa viadal itt Budapesten. Több helyszínen is, ugye a bokcsarnokban, a nemzeti lovardában, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem uszodájában. De itt most itt az volt az érdekes, hogy ez az új rendszerben nemzetközileg megmérettetve mire lesznek jók a magyarok. Na most a hölgyek nem szereztek érmet, férfiaknál ki más, mint alias Terminátor, Marosi Ádám lett második, harmadik ugye Kardos Bence. Igen. Tehát ti férfiak ti legalább hoztatok két érmet, a hölgyeknél nem sikerült. Azt olvastam, hogy igazából még téged is lefárasztott ez a sok-sok. Ez az új rendszerű. Ugye azt kell erről tudni, hogy a selejtező az ugyanúgy zajlik ebben az új rendszerben, mint ahogy eddig is. És a selejtező napját követi a körvívás, amikor a döntőbe jutott öttusázók ugye megcsinálják a vívást, és utána lesz egy elődöntő. Jó, de a selejtezőnek akkor elindul hány versenyző, csak hogy értsük. Most 64 férfi versenyző volt. Elindul, jó, és annak mi a tétje, akkor a selejtező? Annak csak az a tétje, hogyha kettő csoportra van osztva a mezőny, akkor a 2x15 legjobb versenyző jut be, az ugye 30, és a maradék 6 versenyző pedig pontszám alapján, tehát előfordulhat az is, hogy az egyik csoportból 15 versenyző jut be, a másik csoportból meg 21. Egyébként már volt példa nagyjából. Nagyon-nagyon ritka, de ez általában éve azon múlik, hogy mennyire erősek a csoportok, és hogyha megvan kialakulva az a 36 fős mezőny, akkor a második nap ez a 36 versenyző vív egy kört. Igazából az maga a vívás az öttusában, mint ahogy ugye korábban is volt. A létrevívásnak annyiban nőtt meg a szerepe, hogy most egy adott talált az nem egy futó másodpercet jelent, hanem kettőt. De visszakanyarodva erre az új formációra, az az érdekesebben, hogy ugye a harmadik nap, amikor lenne a döntő, akkor az még csak elődöntőnek számít, mert ezt a 36 főt, ezt megint csak lefelezik. Tehát igazából ezt kettő csoportra osszák, a harmadik nap két darab 18-as csoportban ugyanúgy megcsinálják az úszást, ugyanúgy megcsinálják a létrevívást. Ezt kérdezni, most tulajdonképpen mind az öt... A lovaglás csak a zárónapon van, annak a 18 versenyzőnek, aki a legesleges legvégén akkor, maradt. Jó, például a selejtezőben mit kell csinálni? A selejtezőben nincs a lovaglás, minden más van, tehát ott megvan a... Vívás, úszás... Ott van egy körvívás, akivel abban a csoportban vagyok. Így van, végén. Úszás és a futás lövészet pedig a végén. És akkor utána megvan akkor a 30-36, ugye igen, a csoport, igen. És akkor megint ugye ezt újra meg kell csinálni. Lényegében igen, csak ugye akkor már nem 35 emberre küzdök, illetve 30 fonány emberre küzdök, hanem csak 17-tel idézőjelben, és ott annak megint az a tétje, hogy benne legyek az első hétben, mert összesen 18 versenyző jut be, ugye kétszer hét az 14, tehát 14 versenyző megy be a két csoportból, és a maradék 4 pedig a pontszám alapján szintén ebből a két csoportból. Szóval, hogy mondjam, látványossá, jobban nézhetőbbé, jobban követhetőbbé szerették volna tenni a sportágunkat, és ehelyett kaptunk egy olyan szabályváltozást, egy olyan újfajta öttusát, ami gyakorlatilag követhetetlen, tehát itt azért még nekem is voltak olyan szabálymódosítások, amiket a verseny közben tudtam meg. Tehát akkor a hülyeség, mikor ugye most sokan mondták, hogy volt ötnapos, háromnapos, most egynapos lett az öttus, akkor ez baromság, akkor tehát ez nem így van. Ez tulajdonképpen egy világbajnokságon, világkupán, vagy bármilyen nemzetközi versenyen, hogyha megvan az indulóknak a száma, nyilván mondjuk egy 20 fős versenyen nem fognak külön csinálni selejtezőt, de magyarán így igen, tehát így most négy napos lesz egy öttus a verseny, aki az elején elkezdi, és aki mondjuk a legvégén is ott lesz az érem közelben, annak négy napot végig kell versenyeznie. És több. Mert ugye régen egy nap volt a futás, így egy van. Nap volt a lovaglás, egy nap az úszás, egy nap, így volt az alap. Persze. Az olimpián úgy lesz például, hogy ugyanez lesz a lebonítás, csak annyi különbség, hogy nem lesz selejtező. Tehát ott lesz egy körvívás, második nap lesz egy elődöntő, a két darab 18-as csoporttal, és a harmadik nap pedig lesz egy döntő. És ott van csak lovaglás. Igen, ott van csak lovaglás, csak úgy, tehát itt azért ezt látni kell, hogy a négy napon belül nekem háromszor le kell úszni a 200 métert, háromszor le kell futnom a 3 kilométert, plusz ugye a létrevívás, és akkor most van az egészben a legnagyobb csavar, hogy ezt 90 percben akarják besűríteni. Tehát itt most ugye felsoroltam három különböző helyszínt,
Ez normál esetben, ha a szabályokat nézzük, és tényleg szigorúak a szabályok, akkor ezt egy helyszínen kell megrendezni, 90 percen belül. Úgyhogy igazából ezt úgy képzelték el, hogy lesz egy nagy melegítés, az elődöntőben a létrevívásra, az úszásra és a futáslövészetre, ez körülbelül 40-45 perc. Elkezdjük a létrevívás, utána rögtön megyünk úszni, de az úszás is úgy van beosztva, hogy nem időeredmények alapján, hanem a selejtezős vívás alapján, tehát már az is egy eleve olyan fura, hogy valaki 2-10-et úszik 200-on, valaki meg 1-59-et, és akkor ott egymás mellett úszunk. Tehát ez már eleve egy vicc kategória. Majd utána kiszállunk a vízből, és 4 órán belül indul a futáslövészet, amire megint csak külön nem tudok bemelegíteni, mert előtte volt egy nagy melegítés, egy 3-4 óra. Úgyhogy hatalmas kapkodás az egész, plusz ugye itt azért be kell azt ülni, hogy az ember, hogyha nagyon besorsodik az úszás közben, akkor hogy fog futni? Tehát nyilván kiszak a medencéből, azért az úszás az egy olyan erőállóképességi szám, főleg a 200 méter, hogy ott azért jön a teljesav, nyilván be fog állni akarom, tök fölösleges előtte belehítenem lövészetre, mert odaállok a lőállásba egy úszás után, és tulajdonképpen itt azt fog nyerni, akinek nagyon-nagyon-nagyon magas a felkészültségi állapota, a szintje. Akkor ez keményebb? Ez az új modern kor, ez még keményebb, mint amilyen volt az eddigi? Nekem itt ezen a versenyen az volt a szerencsém, hát illetve nem szerencsém, hanem úgy sikerült mind a két nap a vívás. A selejtezőben az a 30 valányasszó úgy sikerült, illetve másnap a körvíváson, ami a döntőnek a vívását jelenti, úgy tudtam vívni, hogy olyan tetemes erőn tudtam szerezni, hogy nem kellett kifutnom magam sem a selejtezőben, sem pedig az elődöntőben. De hát, hogyha valaki elrontja a vívást, és szeretne a végén partiba lenni a többiekkel, akkor bizony háromszor meg kell küldeni az úszást és a futást, és az nagyon-nagyon nehéz. Akkor tulajdonképpen akkor a vívás a lényeg itt az öttusában? Eddig is megadta az alapját, eddig 6 futó másodperc volt egy tus, most ezt lecsökkentették 5-re. Tehát itt már nem az a lényeg, hogy tényleg a technikai tudás fog számítani. Nyilván persze nagyon fontos a vívás és a lövészet is, de azt kell látni, hogy és ezt is nyilatkoztam, és jó is, hogy mondtad az elején, hogy Terminátor, itt nem eredő gladiátorokról volt, szomodánkori gladiátorok, azok az ötösázók, de most már inkább ilyen Terminátor-szerű képződményekre lesz szükség, mert ez nagyon-nagyon durva állóképességi feladat lesz. Sokkal keményebb, mint amilyen volt. De te áruld már, hogy bírod ennyi idősen így fölvenni a versenyt? Én edzésben csak annyit edzek, amennyi kell. Csak így négy szem közt mi a titkod? Csak így négy szem közt. Csak annyit edzek, amennyit érzek, hogy nekem elég. Uh-huh. És igazából úgy gondolom, hogy 30 év fölött minden egyes sportolónak saját magának meg kell tapasztalni azt, hogy hol vannak a határai. Azt nem mondom, hogy az edzés emellett könyveket ki kell dobni a kukába, 30 éves kor fölött, de közel állok a valósághoz, tehát igazából annyi módszer a hány ember. Így van. És én úgy gondolom, megtaláltam azt az arany középutat, hogy mi az, ami jó terhelés, mi az, ami még nekem belefér. Hát már volt időd megtanulni a szervezetet magyarul. Volt, nagyon régóta vagyok már. Azért mondom, hogy és az ember, hogy odafigyel magára, és elég értelmes, akkor össze tudja rakni, hogy mit lehet. Persze, mit bír el, tehát persze. Ennyi. Pont egyébként vasárnap reggel 6-kor csöngettek ki ez, és a Magyar Antidoping csoport megjelent, hogy akkor adja ki mintát. És akkor kérdezték, hogy mert ez ilyen automatizmus már, hogy mikor, hova, mit töltögetek, mit zárok le, mit ellenőrzök, és akkor megkérdezte, hogy nem az első, hát mondom, 2004-ben volt az első, 18 évvel ezelőtt. Akkor az első doping vizsgálatom, úgyhogy ez hosszú idő. Nagyon hosszú idő. És hogy esett egyébként jól? Tehát jó lesz ez neked? Fekszik neked? Tehát ugye, mert a olimpia után, ugye most legutóbb ugye 6. lettél, azt mondtad, hogy még gondolkodsz azon, hogy csinálod vagy nem csinálod, hogy mész a Párizsi olimpiára, ki akarsz eljutni vagy sem. Hogy döntöttél? Én ki szeretnék jutni. Tehát most már kész? Persze. Mert akkoriban még azt mondtad, hogy megvárod, hogy milyen lesz az új, belekóstolsz, megnézed, hogy bírod, ami teljesen logikus válasz volt. Belekóstoltam, de hozzáteszem, tehát ez még mindig nem az a 90 perces variáció, amit De most már nagyjából érzed, hogy
hogy ezt hogy fogod bírni. Igen, igen, érzem, és tényleg, tehát, hogyha ha csak ezt a oldalát nézem, akkor tényleg kulcsfontosságú a vívás, tehát itt azért tehát az annyira meg tudja alapozni a versenyt, és én azt a pontszámot viszem aztán az elődöntőbe, igen, és a döntőbe igen. is. Akkor te csak ilyen nappal vívni fogsz most. nem fog ilyen nappal vívni, de egyébként itt is a vívásban is, illetve a technikai számokban is meg kell találni az egyensúlyt, tehát én úgy gondolom, hogyha most én hetente 5-6-szor lemennék a vívóterembe, nem biztos, hogy az előnyömre válna egyébként. Nem biztos. Most már lóra nem is ültök. Most már csak ránéztek, és ennyi a lovas edzés. Mert most már minek? Hát sajnos ugye úgy alakult, és hát nyilván nagyon sok ember tudja azt, hogy hatalmas mizérje van az utusában. Igen. Hogy a lovaglást azt ki akarják venni, illetve hát már ki is vették, csak a kérdés az, hogy mi lesz az 5. szám. Igen, mert hallottam ugye... e-sportot, hallottam párnacsatát, és ez megmosolyogtató, de ez halálosan komoly, tehát ez halálosan komolyan gondolják, hogy a párnacsata mint opció ott van. Egy nagyon kedves vívóedző azt mondta, hogy miért nincs ilyen Mika Rodeo, tehát azzal a Rodeo géppel, és akkor tulajdonképpen mindenki ugyanazt a programot kapja, és azt fogják majd pontozni. Nem tudom, hát ahogy rém az egész. Eddig bárkivel beszélgettem, mindenki a fejét fogta, tehát senki nem mondta azt, hogy na, ez egy jó gondolat volt, és hogy ez egy előremutató. Akkor nem csönd. Az ember arra gondolt, hogy esetleg fél év után akkor újra gondolják, újra varják a gombot, de akkor ezek szerint nem. Maradt az, hogy a lovaglást ki kell tenni. Maradt az, hogy a lovaglást ki kell tenni. Én most jelen pillanatban én inkább annak drukkolok, hogy azt a rendszert hozzák vissza, ami Tókió előtt volt. Tehát ez a 4 napon keresztül kifacsarjuk a versenyzőt, ez nem. Még akkor lehet, hogy ez még lesz változtatva? Én nagyon bízom benne, mert hallottál valamit? Nincs olyan, tehát Magyarországon kívül nem tudok olyan rendező országot mondani, ahol meg lennének azok a feltételek, aha, ahol ez biztosítani lehet, hogy a lovarda, és mellette ott az uszoda, és mellette ott van a futópálya, és mellette ott van a lőtér, ja, és még a vívóterem is ott van. Tehát ilyen nincs. Magyarországon egy ilyen hely van, az a Nemzeti Közszolgálati Egyetem. Tavaly, amikor voltak a tesztversenyek, akkor ez ott került megrendezésre. Máshol ezt nem lehet megcsinálni. Na most hoztak egy olyan szabályt, amit egyedül a magyarok tudnak abszolválni. Tehát azért nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy Kairó, jó sokszor voltam Kairóban, tudom, hogy milyenek ott a feltételek, milyenek a létesítmények. Faguriga legyek, hogyha külön egy eres stadiont fő fognak építeni az arabok, vagy akár mondhatnám a törököket, mert most Isztambulban is, vagy most vagy Ankara, vagy Isztambul, a kettő közül valamelyik, azt hiszem ott lesz a világkupa idén, illetve a világkupa döntő is, tök ismeretlen helyszín, egyszer sem rendeztek még semmiféle, még korosztályos világversenyt sem rendeztek ötösában. Kíváncsian várjuk, hogy ezt hogy fogják teljesíteni. Albanában, Bulgáriában lesz a világkupa, ott is versenyeztem, nem adottak a feltételek, és hoztak még egy olyan szabályt, amihez nekünk kell alkalmazkodni, és ami egyébként nincsen kiforva. Tehát én nagyon-nagyon bízom abban, hogy a fejük ezt fognak kapni, és látni fogják azt, hogy ez akkora káosz és akkora kaotikus rendszer, ami tarthatatlan lesz, és követhetetlen lesz nem csak nekünk ötösázóknak, hanem a nagy közönségnek is. Hát ne, hogy az legyen, akkor kigolyozom ezeket az olimpiáról. Nekem van 2028-ban már nem lesztek ott. Én is így gondolom, én is így érzem, sajnos. Igen. Tehát itt egyáltalán nem vagyok derüllátó. Mert ugye hát 3 sportág közül egy ki fog esni, ezt már bejelentették, de még döntés mindig nem született meg. Öttusa, súlyemelés vagy ökörvívás. Tehát ebből a 3-ból egy kiesik. Nyilván itt az anyagi érdekre fognak dönteni. Tehát egyértelműen aki több pénzt le tud rakni az asztalra, hogy már pedig a e-sportága maradjon bent, az fog bennmaradni. De hogyha magát a sportot nézem, akkor eleve, tehát hogy jutott el ideig a világ, hogy benn van egy breakdance, vagy benn van egy gördeszka, és olyan tradicionális sportákat akarnak kivenni, mint például ugye az öttusa, az ökölvívás, hát a bonyó, hát könyörgöm, hát a bonyó az mindig is ott volt. A súlyemelés valóban egy dopingérzékeny sportág, de ettől függetlenül, amíg a világ a világ ott volt, és egyre inkább egy olyan irányba megy el. A ökörvívás meg ugye tudjuk meg, az meg bíróérzékeny volt. Hát igen, tehát bíróérzékeny ez... volt. Szóval tényleg egyszerűen így főfoghatatlan. Akkor lehet, hogy az öttusa utolsó olimpiáján ott leszel még.
Párizsba. Ha a legrosszabb forgatókönyvet nézem, akkor mi kell akkor az, hogy kijussál? Hát nagyon-nagyon magas felkészültség fizikálisan. Úgy két férfi, ugyanúgy, két nő? Ugyanúgy lesz. Tehát egy országból két férfi, két nő tudja megszerezni a kvalifikációt. Illetve többen meg tudják szerezni a kvalifikációt, de csak kettő-kettő mehet. Ami kicsit pozitívum számomra, Kardos Bencének olvastam a nyilatkozatát, megbeszélgettem vele. Nem akarok butaságot mondani, de 23-24 éves nagyjából a Bence, azt mondom 23, és őt is megfogta ez a lebonyolítás. Uh-huh. Tehát ő is érezte azt, hogy... Vagy többet kéne edzenie? Nem tudjuk, hogy tehát még nem tudjuk, hogy aha, miből kéne többet. Tehát ez is ilyen óvatosan állunk az egészhez hozzá, uh-huh, hogy akkor miből kell több, mi az, ahonnan le kell csípni, és mi az, amiben többet kell teljesíteni. Úgyhogy, és mondom főleg ezt úgy, hogy élesbe, 90 perces rendszerben még senki nem próbálta ezt ki. Mm. És erre van egy évünk, mert jövő ilyenkor indul már a kvalifikáció. Igen. Tehát finish mindjárt. Most lesz egy verseny, nemzetközi verseny, megy a magyar csapat, de te nem mész, ha jól tudom. Ez ugye? A kairói világkupa lesz, igen. Igen, a kairói világkupa. Te kérted, hogy maradjál itthon, hogy pihenjél, vagy? Én kértem, tehát itt a Martinek Janival, a szövetségkapitánya, minden évben leülünk ilyen január közepén végén, és átbeszéljük az évet. Ő neki mi az elképzelése, nekem erről mi a véleményem, és akkor nagyjából ezt úgy egyeztetjük. Egyébként majdnem nem 100%-ban egyezik mindig így az elképzelésünk. Miért hagyott ki, miért akartod kihagyni? Miért nem kell ez neki? Nagyon-nagyon közel van. Tehát én most megcsináltam egy viszonylag jó alapozást. Most van időm szusszanni. Ez olyan, ugye előző héten lett vége a versenynek. Egy másfél hét szusszanás van. És akkor szépen március elején föl tudok készülni már érdemben, tehát sokkal komolyabban. Az április közepén lesz, azt hiszem, a magyar világkupa, ami biztos úgy lesz megrendezve, hogy patika lesz. Biztos, hogy nem lesznek kérdőjelek. Akkor azon fogsz indulni újra. Azon biztos, hogy rajtozzanak, illetve előtte lesz az országos bajnokság április elején, ami a világkupának lesz a felhozó versenye. Tehát igazából én erre a fedett pályás versenyre úgy mentem, hogy én nem készültem erre a versenyre, tehát megcsináltam. Mindig úgy szoktál menni. Nem, azért. Fedett pályásra, igen, ez igaz. Azt mondom, oda ez igaz. Oda mindig úgy megyek, hogy melóból, munkából. Így van. A többieknek, a többi magyar versenyzőnek ez nagyon-nagyon fontos verseny volt, mert ez egy ilyen válogató verseny volt nekik a világkupákra. Igen. És Kairó, nem tudom, milyen lesz ott a szervezés. Hadd menjek a fiatalok, pontosan. Voltam már te a teleget. Voltam ott teleget, és az elmúlt kettő az nagyon-nagyon jól sikerült. Úgyhogy majd akkor megyek oda, hogyha de most nincs, magyarul nincs szükséged készülve most erre a világkupa. Nincs. Pontra, éremre. Nincs. Tényleg nézzék meg, hogy ki mit tud. Főmérik a nemzetközi mezőnyt, meg egyébként is kell nekik a tapasztalat, a versenyzési rutin. Úgyhogy a következő fontos verseny az majd a világkupa, és akkor előtte pedig egyébként presztízs, mert egy országos bajnokság az mindig presztízs. Az elsőbséget élvez a világkupa, ami április közepén végé lesz. Hányszoros magyar bajnok vagy? Azt hiszem, hogy ötszörös, igen, ötszörös. Nem olyan sok. Nem olyan sok, tízszer voltam dobogón. Igen, öt aranyam van, egy ezüst, meg négy bronz. Uh-huh. Az ezüst az nagyon fájt egyébként. Az ezüst az nagyon fájt. De kellett, mert most hogy néznek, Kardos, hogy arany vagy bronz? Pont a Kardos Bence verte engem a hazai pályámon, a budapesti Honvédnak a pályán. Nagyon-nagyon nagyot kombizott, nagyon jól lőtt és nagyon jól futott. Én meg ott előttem magam. De igazából most, hogyha valaki megkérdezné, hogy figyelj, Ádám, elcséled a két világbajnoki aranyadat egy még plusz kettő országos bajnoki címre, akkor eléggé furán néznék az életőre, persze, mert hogy nem fogom elcserélni. Csak arra voltam kíváncsi, hogy igazából mennyire adott ki magad egy magyar bajnokságon. Tehát mennyire lebeg előtt, hogy fullon ott legyél fejben, lélekben. Vagy inkább ezeket az erőket, energiákat tartalékolod a fontosabb, nagyobb inkább, nemzetközi versenyekre? Inkább tartalékolok. Ugye tavaly évben hajszolni kellett a pontszámokat.
a kvalifikáció ideje alatt, és akkor én minden egyes világkupára, ugye három világkupára utaztam el. Ilyet, bocsánat, kettőre utaztam el, mert a kairói világkupán még 2020-ban még ott volt az a szép aranyérem. De a magyar világkupát úgy csináltam márciusban, és a bulgár világkupát is úgy csináltam Szófiában, hogy az dobegett a szemem előtt, hogy ez még nem az a verseny, ahol csúcson szeretnék lenni, és éppen ezért úgy is edzettünk, és úgy is készültem fel agyban, hogy egyáltalán voltam csúcsra járatva, jó állapotban voltam, jó fel voltam készülve, de nem az volt a csúcsverseny. Akkor te olyan terminátor, olyan gép vagy most már, aki tudja azt, hogy ezen a versenyen csak ennyit kell, és ennyit is fogok kiadni, azon a versenyen annyit kell, és annyit is fogsz kiadni. Tehát most már így tudod magad szabályozni? 100%-osan? Előtte igen, aztán, hogyha túl jól sikerül a verseny, idézőjelben túl jól, tehát erre ékes példa volt a tavalyi világbajnokság, hogy oda is úgy mentem ki, hogy nagyon-nagyon spéci állapotban voltam, tényleg nagyon jó állapotban voltam. Én úgy terveztem, hogy az első 10-be valahol. És akkor ez volt az a tipikus eset annak, hogy túl jó sikerült, és ezt is többször nyilatkoztam, hogy én egyáltalán nem akartam megnyerni ezt a VB-t. És talán pont ezért sikerült. De nem is az a lényeg, hanem az, hogy de magyarul azt adtad ki magadból, amit te akartál. Azt mondom, hogy mire elég, az egy más dolog. Pontosan. Felejtsük el, de ezt tudod akkor irányítani, hogy mikor mennyit adják ki magadból. Igen. És az általában a selejtezőben nagyon-nagyon sokat tud segíteni. Tehát nekem már nem célom az, volt olyan célom, hogy ha megnyílem a selejtező csoportot, akkor tuti jól fog szerepelni a döntőben is. Tehát hogyha 15 versenyző jut be a döntőbe, akkor én a 14.-15. helyen fogok bekocogni, az biztos. Ezt így tudod szabályozni? Egy méter, hát persze, mert azért látom a környezetemet, hogy ki hol van. Az biztos, hogy én tehát pontosan annyit fogok csinálni, mennyi kell. Nagy elszámolt magad egyszer. Hát a Tesánszki Mihály, a lövőedző, mi már sokszor fogta a fejét. Amúgy is magas a vérnyomása, és szegénykém azért ott stresszben volt, de nyugtatgattam, hogy Misi bácsi, nyugodjon meg, minden rendben van, majd én azt tudom. Úgyhogy nem számoltad próbálok. Akkor még el soha? Volt, hogy életemben elszámoltam valami, de ilyen szituációban nem volt, és úgy gondolom, hogy azért lehet kontrollálni ezt. Mikor egy versenyekre mész, előtte már egy héttel nem lehet hozzád szólni? Tehát mennyire vagy már úgy rákoncentrálva, hogy maga a verseny? Ez megint attól függ, milyen versenyről beszélünk. Jó, most nagy versenyről beszéljünk. Nagy versenyről, akkor ott már úgy elkezdem érezni. Akkor már úgy elkezdem érezni az izit, a pesgést. Igen, mert hallottam, hogy egy héttel előtte már úgy már más fázisban vagy. Hát pöcre indulok, ez tény. Ugye? Igen, pöcre indulok. Ezért kérdeztem, hogy Tokió, akkor a közvetlen környezeted, akkor hogy viseled te őket el? Már szerintem megtanulták kezelni az edzőim is, meg a családtagjaim is, akkor már nagyjából tudják, hogy én milyen vagyok. És akkor nem is szólnak hozzád? Akkor nem, csak bólintanak, nem is kell, persze. Mennek tovább, persze. Csinálják a dolgot, mintha nem is lennél ott. De nem is nagyon keresem olyankor az embereknek a társaságát. Azért mondom, tehát úgy néznek rád, mintha ott se lennél. Nagyjából igen. Tehát, és akkor a napi hírek se foglalkoztat semmi? Tehát, hát akkor semmilyen közösségi oldalon nem vagyok. Ezt sokan így csodálkoznak ezen, hogy hát a szponzorok, meg így, meg úgy, meg amúgy, de nem tudom, ki lehet ezeket mondani itt ebben a műsorban. Semmiféle közösségi médián nem vagyok, na, magyarán. Tehát így egyáltalán nézem a híreket, nem nagyon hallgatok rádiót. De csak a verseny előtt? Nem, általában? Az úgy általában. Igen? Tehát ez már több mint két éve így zajlik. Nyilván, hogyha édesanyámnál vagyok, és ott ülök a konyhába, akkor kicsit ez a pasis nyomkodás azért bennem van. Néha nyomkodom így a tévének a távkapcsolóját, de egyébként totálisan csak a sajnos saját. Az a baj, mert kevés az időnk. De az árul már, hogy mindezek ellenére, akkor hogy tudtál megismerkedni ezzel a kedves hölgyel, aki a barátnőd? Hogyha te elzárod magad a külvilágtól. Mindenek esélyt kell adni. Én úgy gondolom, hogy az élet úgy alakította. Most éppen, hogy akkor találkoztunk, amikor kellett, és ott, ahol kellett. Tehát, hol? Nem fogsz bőlem kiszedni semmiféle információt, ez én abszolút az én magánszférem, a magánéletem. Tehát ezért nem az interneten keresztül, stb. Vagy még igen? Egyszer mondom, nem mondok semmiféle információt, tehát pont akkor találkoztunk, amikor kellett, és nagyon jól érezzük magunkat, tehát én úgy gondolom, hogy most harmonikus az életem.
ez talán meg is látszik ezen az eredményen, ami egyébként egy nagyon-nagyon szép kis visszajelzés volt tényleg nekem arra, hogy jó sikerült az alapozás, agyilag is szerintem jó állapotban vagyok, és hogyha ezt a kiegyensúlyozott állapotot meg tudom tartani a jövőben, akkor lehetnek még szép eredmények itt az elkövetkező két-két és fél évben. Zárásként én azt hallottam, hogy társfüggő vagy. Tehát ahhoz, hogy ezt a harmonikusan hozzad ezt a, amit hoznod kell teljesítményt, az kell, hogy jó legyen a magánéleted is. Ha nem jó, ha egyedül vagy, akkor valahogy nem tudod azt hozni, amit tudsz, igaz ez? Hát nem tudom, hogy kitől hallottad, meg nem tudom, ez most mennyire itt a műsorban hát kell ezt kivesézni, nem is értem ezt. Nézd, szerintem minden sikeres ember mögött ott van egy nő, hogyha úgy vesszük. Valóban voltak olyan periódusok az életemben. Én akkor is farkas típusú. Akkor is voltak szép sikereim, amikor egy idő voltam, és akkor is, amikor éppen volt párkapcsolatom. Tehát igazából én úgy gondolom, hogy nem ezen múlik, de egyébként nagyon sokat tud segíteni, hogy az embernek van egy szerető párja otthon. Akkor irány 2024 Párizsi olimpia. Step by step, most először a Magyar Világkupába foglalkozok. Azon nem is fogsz, mikor fogsz a Párizsi olimpiába? Hát amikor ott lesz az ideje. Csak akkor, addig nem is foglalkozol. Hát most világkupák, VB, EB, aztán majd jövőre kvalifikáció, és hogyha a kvalifikáción tudjuk, majd akkor foglalkozok Párizssal. Az alagút végén ott van Párizs, ott pislákol, de jelen pillanatban nekem most nem az a élet célom, dolgom, hogy Párizssal foglalkozzak. Idén mi a legnagyobb célod egy mondatban? A magyar versenyzők közül benne lenni a legjobb kettőben, egyben. Szeretnék élni a legjobb magyar, EB-n, VB-n, szeretnék ismét dobogon állni, vagy ha nem dobogon, akkor az első hat helyezés valamelyikét megszerezni. Csak hogy úgy ott legyek ugye a mezőnynek az első felében szeretnék végezni, igen. Így legyen. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen a meghívást. További sportosat.